Na, tengermély üdvözletem ismét a vikingeknek. Fingom sincs már hol tartottunk. Aha, vége lesz a fesztiválnak 2 napon belül, cool. Mi vagyunk állandóan így bebaszva? Mint az albán kecske. Jó, szerintem mivel most végeztünk Londonnál, megyünk és csapatjuk tovább az asgardi fonalat. Ez lesz a meta. Abszolút nem értem, miért szédeleg néha így Eivor. Mintha hívott volna. Na, most megyünk tovább Asgardba. Drink the Asgard potion. Nagyon érdekelne már, hogy mi lesz a... Mi a köze Asgardnak és ennek a norvég viking világnak az asszaszínokhoz. Remélem erre lassan fény derül. Meg hát amúgy itt még nagyon sok nyitott kérdés van. Most ha azt nézzük, elvileg sztoriban, most így csak a povert nézve, sztoriban már kb. Félúton kéne járnunk. De itt még nagyon-nagyon sok nyitott kérdés van, úgyhogy hát nem tudom, meg arra is kíváncsi leszek, hogy a végén össze fog-e forni az asgardi vonal, meg az Eivor vonal, de ez biztosan amúgy. Úgyhogy majd mindjárt meglátjuk, hogy mi a történés. És főleg mi lesz most Lokival és Fenrirrel, ahogy visszatértünk Asgardba. The Nornir told me you'd be here. The cord is forged. Gleipnir, I call it. Ez a törpe, akit I'll megkértünk, wager hogy there's a kovácsoljon. good story behind that wound. A tale for another time. Thank you for this. When you bind the beast, spare no loose ends. The cord will stretch or shrink to fit your needs. How tightly will it hold? The beast may resist. The more you tighten the cord, the stronger it will hold and the greater it will hurt, till the beast is rooted to the ground. Thank you, Ivaldi. You may go. You mean from Asgard, do you not? My debt to you is paid in full? Yes, as promised. Thank you, Harvey. I did not expect you to remember. Where will you go next? Under the mountains of Svartalfheim. Our mountains. To free the Earth's riches. But this is what I know best. Jó, akkor ezt megkaptuk. Hova kell pontosan menni? Itt ébredtünk fel, és ide kéne menni. És ide hogy lehet? Aha, ott lehet átmenni. Szóval itt végig galopozunk, itt le, és itt lehet valószínűleg átjutni. Ja. Ez rohadt jól néz ki. Ez a szivárványhíd. És oda megyünk arra a szigetre. Ez ahogy liheg a szarvas, ami nagyon furi. Hol tudunk itt lemenni? Aha.
Felé megyünk. Erre van lejáró? Aha, király. Jaj, már ettől már is kinyúlsz. Milyen hegyi kecske vagy te? Ja, hogy itt át kell hajózni. Aha. Azt hittem, itt is át tudunk lovagolni. Kicsit jobbra kell, azt hiszem, menni. Tyr! Are you near? Yeah! Javi, you're a balm to my eyes. What happened to yours? A sacrifice for something greater. Is the wolf nearby? Yes, but he's grown. I have kept him company, but he's consumed by a sadness I cannot understand. Regrettable, but necessary. I knew from the start this wolf brought ill tidings. From the start it was a kind creature. But our mistrust and cruelty have robbed the poor wolf of its sweetness and life. Would it be a kindness to kill it then? We are past the time for such mercy. This wolf has power now that would test our strengths combined. I fear he is possessed of a power that renders him ever-living. Then we will offer him a different fate. This cord is unbreakable. You must convince him to wear it. It will act as a leash, whose magic will signal that he is safely secured. An assurance to the Aesir who fear him. A beacon, that is all. No harm will befall the poor Fenrir. Fenrir, yes. You know the creature's name. Did Loki tell you? He did. It is a fine name. Yes. Dweller of the Fens. An apt name for his current fate. Most megint fájtolnunk kell vele egyet, olyan? A good word has come. Leave me. Na, ma beszél is. I wish you well, Great Wolf. But a fear still hangs over Asgard. The Aesir worry about your growing size and strength. Do they now? And what do they have to be afraid of, old friend?
Harvey brings a collar fashioned by the dwarves. A beacon, that we may track from a distance to know where you roam. Wear this, and you may live and thrive in Asgard, without worry. I smell something sour. Wear the collar! Or return to Jotunheimer. There's no third way. Son of Loki, have I not treated you with kindness? We are bonded, you and I. And as I trust my king, so you may trust me. Open your mouth. As a pledge of faith, you may take my hand if I am untrue. Fair. Be swift, Harvey. Na, erre kíváncsi leszek. It burns. Harvey? Lies. Unbind him! Ajaj. Harvey! Here you stay, Fen Dweller! Ajaj. Csak kell lekezdeni. Die. Deceiver. Ajaj. 280! What the hell? Ezt én hogy küzdjek meg? Ezt én, hogy a bánatba fogom legyőzni. Nem is sebzem meg, bakker. Egyet rám ver, az fél HP mínusz. Ajaj. Bazd meg. Az igen, felmásztunk a hátára. Brothers will fight one another. Kill one another. You speak in riddles. The home of the gods turns red. Red with gore. Mikor sebezhetetlen, vagy mi a tököm?
A bánatba fogom én ezt legyőzni. Vagy fél óra fog kelleni hozzá, vagy nem tudom. Azt a kurva! Ez elkapott. Olyan, mint a be lenne basszva az a farkas amúgy, olyan szinten össze-vissza ugrál. Ma megint megy ezért földet túrni. Ilyen farkast én még az életben nem láttam. Ilyenkor úgy sem tudom megcselezni. Száztizedből bírtam sebezni. Na, megint megy a földet túlni. Nem. Most gyorsan. És most mit kezdünk vele? Most lesz a lovaglás. An age of wolves. Where did you hear these words of prophecy? Hát, hogy még le is fogom tudni győzni. Majd már megint megy a földet túrni, ezt nem hiszem el. Bassz meg, ez nem nagy sebzés volt. Nem jó. Már megint ezzel a fadarabban játszol? Ez mi autoköm, te jó Isten! Ma megint megy a földet túrni, francba. Mi pedig nyomtam a dasselést? Az nem igaz. Az anyád szentségét.
A bakker megint nem sebzett. Ne, megint elkapott. Nem jó, egyszerre nyomó múlvazak, az nagyon nem jó. Ma megint megy izélni, csövezni. Na, lokkold már be a targetet. És megint elmegy kapálni. Na. Van itt baj. Then comes the second great sorrow, when the Havi goes to fight the wolves. How do you know these things? This is the tale I tell myself, each night in the cold and dark, before I sleep and dream of tasting your flesh. Az eltalált. Jaj, nem már. Megint megy a földet túrni. Én a világon nincs. Most tudom, minek mész fel, te vajon? Ajaj, ebben ugrálásra figyeljünk oda. De most a HP-nkat sikeresen visszatöltöttük, úgyhogy még esélyünk is lehet. Aki megy a földet túrni.
Az igen. Aj, bassza meg, mindig egyszerre nyomom a két kontrollert. Már megint megy a földet túrni, én a világon nincs. Gyorsan verjük már szét. Na, blind. Na végre. Fú, bassza meg. Hú, hát ez nem volt easy. Menjen szintem 160, ezt a 280-as ellenfél ellen. Hát Tyr nem fog örülni, és tök jogosan. Feláldoztuk a kezét azért, hogy mi élhessünk, vagy nem tudom. I could not strike the killing blow. All my oaths remain unbroken. Anyone lesser would have succumbed to his hatred. If I could have done this any other way. There was no other way, Harvey. Our fates are fixed. Fate, I know. You made a great sacrifice on my behalf. It was not for you. Do not think your kindness has made you a new friend, lord of imbeciles. I will kill you, all of you, gorging on Aesir flesh. You may strike the final blow, son of Loki, but I will savor my years of freedom before we meet again. Come, old friend. The healing hands of Freya can help you. Hát ez nem volt szép Odintól. Elég önző alak. Amilyennek képzeltem el. Igazából van egy nagy iróniája az egésznek, mert hogyha Odin nem viselkedne így Fenrirrel, akkor Fenrir nem akarná őt megölni. Szerintem. Have you come to say what I fear?
Not to say. But to show a vision of the times to come. None living or dead now equal our heavy in arrogance. To believe that you could remake your fate thus. For all your efforts, for all your struggles, the threads of fate still bind you as tightly as ever. And yet, from this pattern, a single strand escapes the fray and stubbornly clings to the weave. Æsir, Vanir, your doom will come. The earth will shake, the sun will die. Jötnar will stalk your streets as fire rains upon your heads. And the great wolf Fenrir will feast upon your blood. But you have found a way to live beyond this terror. Let it flow. To cheat your death. From the life tree we go, to the life tree we shall one day return. Mind and spirit will surge to a time far beyond your own. To a time in which you shall be reborn. None may follow. Loki least of all. It is done. Time to face our end. Nem semmi. This was not my day to die. Ez volt igazából az egész Asgardi rész. Ha jól értem. Vinland? Mi ez Vinland? Stream. Érdekes. Szóval ha jól értem, még van itt küldi a Balkánhoz. Nem semmi. Ja, elég erre rákattintanom, és akkor felébredünk, de úgy látom, hogy nincs tovább küldi. Nézzünk még azért itt körül egy kicsit. Fight well with your offhand, as if born to it. Easier than expected. And how does the world look through a single eye? It keeps me alert, focused, as strong as ever, Tyr. I'm glad for your swift recovery, body and Hugja. What's done was bound to be. I bear no ill will to any here. Not you, not Fenrir, not even Loki. I'm not ready to forgive the trickster. Will you punish him? Not in this life. But he will not join us in immortality. The world we wake into will be free of his malice. If it must be so. Jó, szerintem akkor ébredjünk fel, kb. Ennyi volt most ebben a részben.
Hát nem semmi. De szerintem nem tudom, kíváncsi leszek, hogy milyen küldi van még Valkának így ehhez a témához. Nem tudom elképzelni, hogy mi egyebet tartogathat nekünk. De majd úgy is kiderül. Kíváncsi csak most Valka mit fog mondani erre az államra. Eivor, you have awakened. With more to share, I hope. I returned to Asgard. And what did you see? Egy lóbaszó farkast. I bound the wolf Fenrir, Loki's son, with an unbreakable cord. The beast was enraged by my actions. We fought and I prevailed, but I could not kill the beast. You visit lore and legend. Things I would never have imagined to be real. Parables, yet here you live them as memories. Every moment there was as tactile and as vital as you and I seated in this hut. This is wonderful. Was there more? There was a betrayal. I betrayed my friend Tyr. I stood by as the great wolf mauled him, tearing his arm off at the joint. I could have said something to prevent it, given him a warning. But I did nothing. How did it feel? I was unmoved by his pain. Not hateful, but I did not regret my indifference. A swig of poison that drinks like wine. Selfishness unmeasured often feels this way. What else did you see? I witnessed a final vision from the Nornir, the coming of Ragnarok. All was fire and ash, a chaos like a foul wind from the depths of Ginnungagap. But we were ready for the coming storm. 8 of us, we drank the mead, then stood and marched to our doom. And that was the end of the Nornir's prophecy. How curious. Was there more? I can make sense of no more. I see. The thrust of these visions seem clear to me. As in your first reverie, a fear of betrayal hangs over you. Odin has seen fit to gift you with his infinite knowledge, and the treasure of his experience. Perhaps his tale is a warning. The indifference he felt is a great pity. See that you do not follow this same road. To do so would risk a loneliness, a personal exile, worse than death. I understand. Or I hope I do. Thank you, Valka. Kemény. Kemény a cucc. Kevinek szerintem neki fogunk állni ennek a Vinlandnek. Azért, mert ha jól értem, a Gorm Kjötversson az ő. Aha. Tehát elértük azt a power levelt, amivel elmehettünk arra a helyre, ahol ő van a sztoriban. Úgyhogy szerintem minden fogjuk folytatni ezzel a küldivel, és meglátjuk, hogy hogyan alakul a sztori. Remélem tetszett ez a videó is, meg ez az epikus fight. Ha igen, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok!